Hello, sziasztok, újra Levi vagyok, ez a második tutorial videóm. Most a zombik és az állatok ellen egyszerű védelmet nyújt az otthonállak, hogyha megnézed ezt a szuper szintű videót. Megmutatom, hogy működik. Hello, én Nino vagyok, mindig a Levi asszisztens. Az a lényeg, hogy kicsit is szebítettem ezen a cuccom. Így néz ki. Még nincs kész a ház, majd mutatunk még videókat róla. Az a lényeg, hogy itt konos zombi megy, és neki megy, a sodrás neki viszi ennek a vaktuskának, és megöli. Ha meg időben survivalban csináljuk, akkor bemehetünk érte a húsiáért, mert vigyázni kell, hogy téged meg ne szúrjon. Jó, ugyanígy mindegyiken meg tudjuk csinálni, így, na meg mindegyik. Itt meg ez olyan, hogy nem tudom, ez zombival hogy működik. Most próbáljuk meg valami mással. Mondjuk egy zombi malacsal. Még nem sikerült zombival megcsinálni, de... Zombival valami miatt nem sikerült, de nézzük zombi malacsal, hogy működik. Kettővel is. Dögöljetek meg! Ha. Menjetek már be! Itt már. Hát úgy tűnik, ezek nem akarnak megdögölni, de majd lassan megdögölnek. Mondjuk csak egy ilyen trükköt, hogy megdöglöttek, jó. Folytatjuk a játékot. Hát akkor inkább mutatom emberkével, ez emberre hatásosabb, ez a csapda, és az egyik, hogy beszív téged és levisz a pokolba, csak én most szépen nincs kezem nagyon meghalni. A másik az biztosabb, hatásosabb, itt nagyobb a lyuk, itt biztos, hogy beesel. Aztán itt megnézzük a zombi malaccal, működik a kurva anyátok az. Nem nagyon akarnak oda menni. Hát most már elkészítette őket, a sodrás őket is. Na nézzük. Miket tudjuk csinálni. Miket tudunk még. Mondjuk, nézzük meg egy skeletonnal. Jó. Aztán megnézzük meg egy creeperrel. Csak nehogy felrobbanjon még. Kicsi barátom, creeper, a legjobb barátom. Ide berakunk egy kis kecit, és meg is többük. Jó. Ez ugyanígy működik. Még egyel, mert még egyel. Gyökeránnyal megcsinálhatják. De különben... És az a jó, hogy a creeper meg nem robban fel, hogyha berakjátok. Csak ha megütitek, szóval vigyázzatok, véletlenül se üssétek meg. De különben kámpó az egész. Nem, ha megütjük, akkor sem lesz semmi baj, akkor megdöglik. De meg nem szabad közel menni hozzá, meg nem előre meg minket. Na. Eddig ennyi lesz, és majd folytatjuk a videót. Egy másodpercen belül. Sziasztok! Most bemutatjuk azt a kaktuszcsapdát, aztán vége a videóknak. Ne féljetek, csinálunk harmadik tutorial részt is. Az a lényeg, hogy most ezt úgy kell megépíteni, hogy az öcsém elmagyarázza. Hello, én Levi asszisztense vagyok, Nino, mint ezt tudjátok. Először is vegyetek magatokhoz kaktuszt, és tegyetek fel 3 egymás tére. Középre, ez is fontos. És 5x5-ös legyen ez a hely, ahova berakjátok az egészet, és meg is mutatom, mi is úgy csináltuk, hogy 1, 2, 3, 4, 5. Minden sorokban rakjatok egy vödör vizet. Napelmet. Vizet, igen. Oda is. Meg a másik sarkokba is. És ebben a sarokba is, hogy ne felejtsük el, és oda is nyom a sodrás minket. De ne felejtsétek el, 5x5-ös csak úgy lesz jó. És minden sarokba egy vödör vizet. Elosztok, Nino voltunk, és Levi, és ez a második tutorial videónk. Hello. És most jön még csak a ráadás. Várjatok egy percet. Na és itt a vége a videónknak, kicsit gyorsabban elkezdtük, és sziasztok! Hellóztok! Mi voltunk Forma Terror néven.
Levi, Nino és a Formaterről Minecraft. Sziasztok!